De mi? Ezzel a thumbnail-nel. Basz meg, mit csinálok? Ez egy úgy paranoia tett progress videó. Már nem fogsz nem progress videót feltölteni. Super Mario Wave 100% plusz bónusz run, paranoia 100% és ezt a thumbnail-t használd. Olyat csak nem fog feltölteni. Milyen a thumbnail szokkál? Azt a kurva. Én azt fogom csinálni, hogy én berakom a ChatGPT-hez az Avernus thumbnailem, és odaírom, hogy írja át a textet Avernusról Super Mario Wave-re. És feltöltöd? Igen. Jó, de mondjuk... Úristen, nagyon közel voltam, hogy meghalljak a wave-be, geci. Kivittem! Jó! Kivittem, geci! GG! Geci. Kivittem! Már mennyi atem? Oh! Mennyi atem? 514. A heart rate. Azt a kurva.